1981-ben a Zenetudományi Intézet felkérésére indult Mózes Zoltán fotóbűnész Bartók gyűjtőútjainak nyomába. A 100 éves évfordulóra készült kiadványképei kerültek most a Bonyhádi kiállítás anyagába. Még az is fölmerült bennem, hogy hát ha találok olyan énekest, aki, ami egy abszurd, hogy 70 évvel ezelőtt énekelt, és azért mondom abszurd, mert teljesen véletlen 4 énekest is találtam, aki kisgyerekkorában énekelt Bartóknak. Na most ebben ugye 81-ben vagyunk, vagy előtte vagyunk egy évvel, itt voltak határok, és a határon a Magnóra meg az fényképezőgépre nagyon-nagyon haragudtak. Másrészt meg ugye Bartók nem csak magyar népzenét gyűjtött szembe Kodállyal, hanem ő a lexikonok szerint és a legjelentősebb szlovák és román gyűjtő is, és akkor el kellett mennem azokra a helyekre, és hát ott lehet csak valamit csinálni, ha tudod azt a nyelvet, vagy viszel valakit. Hát Marmarosba például, ahol Bartók egy hét alatt annyit gyűjtött, mint máshol 10 év alatt, ott neki egy pap segített, és hát milyen szerencsénk, hogy nekem is volt egy ortodox pap barátom, és azzal mentünk, az egyszerű ember a papot azt úgy tiszteli, mint a jó Isten, és olyan helyen laktam, ami körülbelül 200 évvel ezelőtt, tehát mintha megállt volna az idő. Szerencsére kiadták Bartóknak a családi levelezését több mint 1000 oldalon két kötetbe, és hát ha Bartókot mint embert meg akarod ismerni, akkor nem a zenéjén keresztül, tehát ő titkolta magát, tehát valami Petőfi és a költészete egy és ugyanaz, Bartók, mintha két különböző ember lenne, ugyanis édesanyja bevezettett, ami nekünk is kellett gyerekkorunkban hetente írni beszámolót, már gyerekkorából. És ebből kibontakozott valami, de ami nagy ötlet volt, és még egyszer mondom, hirtelen jött, magától jött, nem is tudom, hogy azokon a helyeken itt levelei tettem be idézetként, ahol ő járt, és ahol én is 80 évvel később jártam. Én könyvbe gondolkodtam, és a könyv az két oldalból áll, tehát akkor mindig két oldalt próbáltam összerakni. Hát nézd, ezt én szeretem a könyveimet kiállításra, mert egy zeneműhöz hasonlítani, van eleje, közepe és vége, ugye? Na most hát mindenki ismeri, amikor dolgozat kellett írni, és ki hogy kezdett, hogy egy A betűvel kell kezdeni. Semmiféle elképzelésem nem volt, tehát egy csomó képet kinagyítottam, teleraktam a szobát, és egyszer csak összeálltak mind a hangjegyek. Ambrus Katalint én véletlenül fényképeztem, nem is tudtam, hogy kicsoda, és amikor évekkel később mentem autóval Sárvására, Körösön mellett van, akkor gyógyszert küldtek, és akkor ott tudtam meg, hogy ki ő. És akkor tizenvalahány éves korában ők énekelték a körösvői részek alatt, mert ott lakott akkor, és ez ami olyan szép volt, hogy ha már ott vagyok, akkor kikísértek a temetőbe, és példát vettem tőlük, megmutatták, hol lesz a sírjuk. Ez a Csóri gondolatára épül, ő mesélt először arról, hogy ezek a nadrágos emberek egyszerre voltak otthon Európában, és egyszerre voltak otthon a legeltugottabb faluba is. Szóval, és itt egy levélrészlet, hogy most Velencében vagyok, akik voltak Velencében, azok fölöttük, igen, a csillogás, villogás, mifene, és nem múlik el egy hét, gyalog járja csizmába, esőbe a bihari tájakat, és gyűjt román népzenét. A kiállítás és a könyv végére egy bocskoros embert tettem, aki megy valahová, mert mindannyian megyünk egyszer valahová, és hát mellett az idézet, ami ha olvasom, megkönnyez, hogy mennyi szépet tudtam volna még
véghez vinni a világ esztelensége, a világháború nem jön közbe, és véget vett. Másik, ez fordítottra is igaz. Ugye, mi lett volna, nem indulnak el 905-ben, és az alatt a 19-ig akkor anyagot gyűjtöttek, mint azóta szinte senki.